Hello! Ez itt a Borívók Podcast, amiből kiderül, hogy mi volt, mi van és mi lesz a Borívók Társasága házatája. Hamarosan indul a Borívók Podcast. Támogass minket, kövess minket, oszd meg minket, és ha még nem tetted, iratkozz fel YouTube csatornánkra már ma. A mai téma... A mai részben Szűcs Zoltánnal, a Borívók Társasága projekt egyik alelnökével, a Zoát Pince tulajdonosával, a Magyarországi Borrendek Országos Szövetségének alelnökével beszélgetünk etyekről, a Pezsgő fővárosáról, a Borívók projekt bölcsőjéről. A magyar fogyasztói kultúrában ugye nagyon kevés pezsgőt fogyasztunk. Most talán az elmúlt 5 évben ez egy picit változott, ugye mióta etyeket is ugye Pezsgő fővárosának hívják most már Magyarországon belül. Ugye nem hiába volt, hogy Törlei József ugye eljött ide etyekre is, és abszolút a sámpányi körülményeket találta, úgy talajban, mint a hűvösebb éghajlatunk itt ugye az etyeki dombságban, akkor az esős órák száma, a napsütéses órák száma, tehát nagyon-nagyon-nagyon hasonlítanak a körülmények a sámpányi körülményekre, ezért ugye nagyon kedvez a pezsgő alapborok megtermelésére, illetve az alapborokhoz szükséges szőlők megtermelésébe. Itt etyeken jelen pillanatban 25 termelő pince van, ami azt jelenti, hogy a forgalomba hozatali engedéllyel rendelkező termékeket készítünk, és ez adja etyeknek a sokszínűségét. Ugye ezekben található nagy pincészetek is, de inkább a kis családi manufaktúra jellegű pincészetek találhatók meg nagyobb számban, és kevés kivétellel szinte mindannyian készítünk pezsgőt. Talán ez adja etyeknek azt a szépségét, azt a színességét, hogy ha eljön hozzánk a kedves vendég, akkor lehet, hogy nem az én pezsgőm fog neki ízleni a legjobban, viszont elmegy, megkóstol még 5-6 pincészetnek a pezsgőjét, abban én szinte 100%-ig biztos vagyok, hogy meg fogja találni az ő saját ízlésvilágának megfelelő pezsgőt. Úgyhogy mindenkit erre tudok hívni és ösztönözni, hogy el kell jönni hozzánk etyekre. Nem mondom azt, hogy le kell ragadni az Zoát pincészetnél, hanem meg kell kóstolni mindenkinek a termékét, és oda kell visszajárni, és azt a pincét kell preferálni, amit az ő ízlésvilágának a legközelebbinek tart. Mutasd be kérlek a Zoát pincét. A Zoát pincészetet 2020-ban alapítottuk, akkor még Ottlik Ádámmal ketten, ugye a név is innen jön, a Zoád, Zoltán és Ádámból. Megépítettük a gasztrosétányon, ugye az Újhegyen, egy nagyon szép 125 négyzetméteres pincét, előtte gyönyörű királylányka ültetvénnyel, illetve lent volt még egy ilyen értékesítő placunk. Ugye a brandet úgy építettük föl, 5 féle szőlővel dolgoztunk, és ugye a fajtákat is alapban úgy választottuk meg, ami etyeken benne van ugye a fajta leírásban, illetve nagyon fontos, hogy mi is szeressük ezeket a fajtákat. Ugye ebben számomra a királylányka a legkiemelkedőbb, én egy igazi királylányka fán vagyok, és nagyon remélem, hogy ugye a kedves fogyasztók is értékelik ugye azokat a királylánykákat, amiket most már ugye jó magam készítek, mivel Ádám 2024 májusában úgy döntött, hogy nem tudja és nem akarja tovább csinálni ugye ezt a céget. Ekkor én úgy döntöttem, hogy a brandet semmiképpen nem adom, hisz nagyon nagy munkám van benne. És akkor az Ádámnak a cégben lévő 50%-át ugye a feleségemnek megvettük.
és akkor így a nevet se kellett változtatni, mert Zoad lett, Zoltán Adrián, és így most már mondhatjuk, hogy abszolút egy családi kis pincészetről beszélünk. Ugye ketten vagyunk, ugye a feleségemmel 2 felnőtt, és 4 gyermekünk van közösen, ugye, akik segítenek ugye a szőlőben is, ott nem akkora a lelkesedés, az értékesítésben azért többen segítenek, és ott könnyebb a helyzetünk. A pincészetünknél 8 féle bort készítünk. Ugye én nagyon szeretem a borok házasítását, mert azt gondolom, hogy így tudom megmutatni a saját egyéniségemet, a saját lelkemet, és egy önálló tételt tudok alkotni. És ugye 4 házasításunk van borban, illetve egy pezsgőnk is abszolút házasítás. Ugye az egy szürkebarát királylányka, 50-50%-ban, ő a Holdfény névre hallgat, illetve ugyanezt a tételt én elkészítem a gyöngyöző borunkban is. Nagyon fontos, hogy ugye magyarországi trend, magyarországi ízlésvilág, hogy a gyöngyöző borokat általában ilyen nagyon illatos, nagyon párfümös, nagyon könnyed tételként készítik el. Hát én ebből egy picit kiszerettem volna lógni ebből a stílusból, és ezért én abszolút inkább egy pezsgő íz felé kicsit nehezebb, robosztusabb gyöngyözőt készítek, pontosan azért, hogy azok a vendégek, akik ugye nem ezekre az irtózatosan magas illatanyaggal rendelkező tételekre kíváncsiak, hanem inkább egy ilyen sejmesebb, bársonyosabb, nagy testű gyöngyözőkre, akkor ezt itt én nálam meg tudják kóstolni, és hál' Istennek kedvelek is a mi vendégeink. Ezen kívül ugye van még ugye egy szürkebarát Sauvignon Blanc házasításunk, ez is egy nagyon érdekes, hisz nagyon kevesen mernek hozzányúlni ehhez a 2 tételhez házasítás szempontjából, és hát ugye a top házasításunk, az ugye az Újra Együtt, egy 3-as házasítás, Chardonnay alapra ültetett, vagy épített, szürkebarát királylányka házasításunk. És akkor ezeken kívül ugye van egy tiszta Pinot Noir rozénk, illetve van 3 prémium fehérborunk, ugye az ihlet névre hallgató Sauvignon Blanc, eredet névre hallgató Chardonnay, és ugye amire a legeslegbüszkébb vagyok, hisz az elején már említettem, hogy én abszolút királylányka fán vagyok, van egy tiszta királylánykánk, Tündérkert névre hallgat. Ezen kívül még egy vörösborunk van, ő a Pillanat névre hallgat, és ő egy tiszta Pinot Noir. Úgyhogy a boráink azok így néznek ki, ugye a pezsgőben említettem a Holdfény pezsgőnket, ugye ami a szürkebarát királylányka házasítás, illetve ugye az etyeki klasszikusok, ugye a Chardonnay, a Blanc de Blanc névre hallgat, akkor készítek minden évben Pinot Noir rozé pezsgőt, ő a bíboralkony, és ezen kívül még ugye természetesen, ugye mint említettem már többször is, ugye királylányka, ő a Silver Moon névre hallgat a pezsgőnk. Idővel pezsgőpincészetté szeretném, hogyha válna a borászatunk, több pezsgőt szeretnék készíteni, mint bort. Azt gondolom, hogy a szakma csúcsa az a pezsgőkészítés, és ezáltal ugye a fő cél, most jelen pillanatban ugye 10 000 palack bort és pezsgőt készítünk együttesen. Ugye a 24-es évjáratban sikerült 4500 palack pezsgő és 5500 palack bort készíteni. A végcél, ahova szeretnénk eljutni egy 3 éven belül, az a 10 000 palack bor és a 15 000 palack pezsgő. Régi álmom az, hogy egy
8 pezsgős kóstolót, prémium kóstolót tudjak tartani évjáratos pezsgőkből. Erről ugye én nem tettem le, és ezáltal minden évben, amióta pezsgőt készítünk, azóta teszek el tételeket pont azért, hogy eljussunk odáig, amikor majd mondjuk egy Pinot Noir rozé pezsgő kóstoló végbe tud menni 2020-tól 2028-ig. Tehát egy ilyen évjáratos kóstolót végig tudjak vezetni. Mi a különbség a pezsgő és a gyöngyöző bor között? Ugye pincészetünknél készítünk gyöngyözőbort, pezsgőt, és ugye még egy széndioxidos termék létezik, az a habzóbor. Ugye itt a különbségek úgy néznek ki, hogy a gyöngyözőbort azt hozzáadott széndioxiddal készítjük. Magyarán elkészítjük az alapbort, és széndioxidot szaturálunk bele. Itt ugye 2,5 bár nyomás a maximum, ami lehet benne. A habzóbor, ott ugyanígy elkészítjük a alapbort, és ott is szaturáljuk bele a széndioxidot, tehát hozzáadott széndioxidról beszélünk, viszont ott 3,5 bárnak kell lenni minimum a nyomásnak. Ugyanúgy, mint a pezsgőnél. A pezsgőnél ugye a széndioxidot azt önmaga termeli, ami azt jelenti, hogy a másoderjedésből származó széndioxidot tartjuk meg a palackban. És itt is ugye 3,5 bár a minimum nyomás, aminek lennie kell a palackban. Ha ez alatt van a nyomás, akkor nem kapja meg a pezsgő minősítést, de nem kapjuk meg rá a forgalomba hozatali engedélyt, illetve be lehet adni újra gyöngyözőként. A habzóbor és a pezsgő, ezek jövedéki termékek, tehát ezért habzóbort ritkán készítünk, inkább gyöngyözőt, amit nyáron kellemes melegben, jól lehűtve fogyasztanak ugye a vendégek. Műsorunk végére értünk. Köszönjük, hogy velünk voltatok, találkozunk legközelebb. Egészségetekre! Támogass minket, kövess minket, oszd meg minket, és ha még nem tetted, iratkozz fel YouTube csatornánkra már ma.